Filmünk szereplői kitalált alakok, a műsorban csúnya szavak hangzanak el, megtekintését semmilyen korosztálynak. Vágod ott állapotban, és nem bírok már venni egy kurva kötelet felakasztom magam, szóval. Adok én. Fűzé. A Ja, hónaszöredből. de kedves packám, bazzi, ilyen kedves emberek tudnak. De kölcsönbe. Mikor felakasztottad magad, kéri vissza. Nem így, ha meg akarsz halni, bazd meg, azt el akar gyorsan tűnni, bazd, csak beúszsz az orkotóba, azt meg is van oldva. Ott el, bazd, egy 10 perc is elég. Hova ugrasz be? Az orkánál van az a medence, vágat. Még van egy 5, szerintem 5 éve elmentem Pecáznotba, ott még ótakó hal, és látok, hoppá, ott egy plüskutya. Felemelen geci, egy ilyen nagy ága, az nem egy plüskutya volt, Döglött. az egy kis döglött kutya volt, de az a jó, felemelen geci, Az katalóg a segít. az fele, még fent volt a vízen, az így megmaradt, prezervált. Mikor felemeltem, az ilyen csak hús és csont volt, geci. Akkor jó van. Fele csontvász, Annak fele kurva jó. fele meg mackó. Az mi ott defektes halak voltak. Persze, Én bazd. dagolmatok halak voltak. Ez nem tudom, ott milyen mérgeket dobáltak oda be, meg minden. Látod, Hol a hova patkán? jöttünk, amióta a szerbek magyarokkal játszanak, bazd meg. Bazd meg ez. Mennyi mindent megtanultatok Szerbiáról, bazd meg. Ám így bazd, most már gondolkozok, kibírom menni majd magyarokhoz dolgozni, baszki. Megtanultam, hogy ott nem halat lehet fogni, hanem döglött kutyát. Eléggé ritkák azok az ízdék, az a döglött kutyák. Nagyjából csak prostik, meg ilyen csövesek vannak ott. Mhm. Amúgy nálatok is vannak kurvák. Én voltam, amikor anyámékkal meg az egyik haveromban mentünk hozzátok a piacra, bazd meg, és geci leszólít egy ilyen cigány kurva, hogy akarok-e valamit. Persze vennék kiló kenyeret meg. Betonozni tudtok. Kurva nem is, kurva anyját, azon nem mindenki. Széthillel mindenkit a rányba, bazd. Lehúzom gyorsba a roló, hogy geci, a szomszéd meglátja, hogy verem a faszom. De hogy engem is fölrakjanak izére, TikTokra, bazd meg. Minden nap ezzel kell szembesüljek. Minden kibebaszott nap. És ott van a kurva reluxa, a redőny, és nem képes lehúzni. Most fog lehet eldzsalni. Nagy végomid, régi meta. Ha már Darius jungle-ünk van. Nem így. Nem így láttam egy élő. Geci. Geci. Szalatodat nagyon. Randő jungle. Ja. Dominik, mondjál valami újat. Mi volt ebbe az egy hónapban, bazd meg? Láttam, hogy születnek a disznók. Élő születés láttam, persze, hogy Élt, mikor kijött, de nem sokáig, mi? Ja. elszökött a testvéremnek a lova, de jó van, aztán vissza is fordult. Meggondolta magát. Hazajött. Ja, geci. Nem, ezek, fog, elszök, geci. Onnan ennyi volt, nincs több ló, aztán vissza is fordult, majdnem leszeret minket. Bazd meg. Még előtte agyon rugdosom ezeket a geciket. Aztán, ha kurva ráálltak a lábamra, bazag, én azt hiszem el fogja törni. Van az én énekünk napokba. Még 15-20 is van benne. Jó, ganéztam valamelyik nap, megfogdostam a bikának tökét, olyan sejmes töke van, bazd meg. Na. Olyan nagy és sejmes, bazd meg, az elképesztő. Ledöbbenti a bika tökén? Azt mondod? Dragon Ballban vannak azok a sárkánygömbök. Olyanok voltak azok is. Teljesítették a kívánságodat? Ja, azok csak megfogom a tökét. Az megtörtént, bazd meg. Hát szóval annyira csak nem, szóval... Irigyellek, hogy megfogdoshattad a bika tökit. A bikatökit neki. Ennyire laggolsz, Dominik? Ti laggótok, geci, szerintem én fagytam ki. Le kell kapcsolni, nem? Konkrétan szerintem Mit? ki is fagytam. Hozzá egy MF-et, vagy valószínű valamit. Oh, Tudom, már valami.
Oh, Mi az? Nem tetszik. Az a skint hozzá, Laci. De nincsen. Árkén valamilyen. Mm-mm. Ó, basz. Én nem szoktam megvenni a Battle Pass-t. Az ingyenes volt. ez a sarki ribbons Jinx szín. Igen. Az a legjobb jeans skin. Ez a alapgorana, ez nagyon szar. Ez a sima. Pedig tele van arra a TikTok, milyen jó. Mi a Goran? mi? Hát a Goran az kibaszott finom. A magyaroknál is van gorana, vagy? Nincs. Náluk nem Nem, azért engedélyezett mondom. az ilyen erős energita. Ja. Mi isszuk a Az igen. normálisat, bazd meg a hazait. Bazd meg. Nem bírják ezt el. Én csak burn szoktam inni energitában. Mint Bird, az nem, az van a ócska piac. Ócska piac. Ja, de ez nem szerves. Ez ilyen ócska piac. Hát mi a fasz? Monster geci, már melyik kedvenc monster? Már egyik Én sem, azt nem mindegyik szeretem. fail. Hogy a faszom a geci monster? Jó, van, nem így én csak Tudod, mondjam, milyen hogy- Igen, az Édes zöldet geci. szerettem, de amikor... De nem megnézi. Olyan édes, mint a picsa. Nekem az idé, a Valentino Rossi is kurva jó. Ne, a doktoros. Te iszol Monster? Hanem így a Hell az eléggé nagy magyaroknál látom. Ja, hell Ez az, a hát magyar az a cég. húszagú szar. Nekem ként is nagyon tetszik. Húgy szagú. Amúgy én is. Van, nyára nem iszom meg a heltésről, tényleg kurva büdös. De nem geci, lehűtve kurva jó. Lehűtve finom, amúgy szerintem nekem a kedvencem a hell lehűtve, de melegén geci nem iszom meg, ez egy szar. Ó, geci, melegen az, hogy majdnem egyik se jó. Ki? Pingelt, hogy a pengecsődökhöz megy. Penge csőrökhöz geci, azt a kurva. Aztán pedig megy a csődörbajnokhoz, nem? Aha, az is. Meg bírok jönni erre. Nagyon jó, ez meghal. Új. Ja, meghal. Hello, how are you? Hát ez aztán geci el van 4 ellen. Szia! Nektek? Ti is nagyon szeretitek a sajtos tejfölöst? De ez geci, az a teres, az el van nagyon. Pusa, majd én elintézem. Intézve! Allah, Allahu Akbar! Fuk. gyere ide, kinder. Nem fog, hát lemegy botra freakja. Vagy van isztek, ja? Na itt van len, gyere! Nem, geci. Gyere, ide álljunk le! Ide le! Erre álljunk itt, álljunk itt. Jaj, igazol. De várj, ott van, meg fogják ölni. Nem baj, ne öljétek meg. Ne öld meg! Laci! Lajos, egy büdös pöcs. Most kéne átekanozni. De várjál, az meg Laci endeli. Afkónak! Gyere ide. Megvárjuk őket. Azt minek oda raktad? Igen, kiütni majd. Ágazasz. Haha, értem én. Jesus! Kibaszott muszlimmal beszélünk, hogy mi a fasz. A game szava az Allah Akbar. Ót. Itt van, kell valakinek egy használt Windows 10 kulcs. Nem. Nem, kösz. Windows 10 Pro kulcs, bocsánat. 521 notepad.